és szólt az Úr Jánoshoz a pusztában, és ő körbejárta a Jordán egész környékét, hirdetve a megtérés keresztségét, hogy bűnbocsánatot nyerjenek. Térjetek meg! Keresztelkedjetek meg! És Isten megbocsátja bűneiteket! Ahogy írva van Ézsaiás próféta könyvében. Az ő kiáltó hangja szól a pusztában. Készítsétek el az Úr útját! Tegyétek egyenessé az ösvényét! Minden szakadékot töltsetek fel! Minden hegyet, halmot hordjatok el! Legyen a görbe út egyenessé, és a göröngyös simává! És meglátja majd minden halandó a szabadítást! De hát mit tegyünk? Mondd meg, hová forduljunk! Ti viperák fajzatai! Akinek van két inge, adja az egyiket annak, akinek nincs. Akinek van élelme, hát ossza meg. Tanító, mi vámszedők vagyunk. Mit tegyünk? Na, ez jó kérdés. Ne szedj többet, mint ami jogos. Na és mi? Mi mit tegyünk? Ne vegyetek el senkitől semmit erőszakkal. Ne vádoljatok meg senkit sem hamisan. És ne kérjetek még több zsoldot. Mondd meg! Te vagy Krisztus! Én megkeresztellek vízzel, de jön valaki, aki sokkal nagyobb, mint én vagyok. Én nem vagyok méltó, hogy a sarulya szíját megoldjam. Ő a szent lélekkel és a tűzzel keresztel. Szórólapátjával megtisztítja a szérűjét, és a gabonát a csűrébe takarítja. És Isten szent lelke galamb formájában szállt le Jézusra. És hang hallatszott a mennyből. Ez az én szeretett fiam, akiben gyönyörködöm.